Sziasztok, én Zada vagyok, ez pedig egy újabb portál videó lesz. Folytatjuk, amit elkezdtünk. Tehát, hogy sikerülni fog 5 videóba kijátszani, majd meglátjuk. De ha nem, az se baj. Szóval itt hagytuk abba, hogy tovább mehetünk a következő részre. Különben be lehet menni, megmutatom. Hoppá! Mi ez? Sok kamera. Úristen. Úristen, ez beleszeretett ebbe a szerelem kockába, vagy szívkocka, vagy mi ennek a francnak a neve? Jó ég. Jó, van, nem baj. Oda. Ja, mondjuk a kockámért azért meg el kéne menni, akkor most jut eszembe. Most végig kell vinni magunkkal. Így. Gyere apával. Azért nem szeretek bele, ha nem baj, köszi. Így. Mi kell valahol egy... Hol? Ja, tudom. Jaj. Ezt elfelejtettem. Nem baj. A fenébe eltört. Menj már bele. Nem baj. Jaj, ezt kommentáltam. Ez az, végre belement. Na, igen, ez ilyen random. Bele kell... Jaj. Na, elmész te a fenébe. Hol vagyok? Ja, itt. Jó van. Na, akkor... Ja, hopp egy. Hopp 2. És hopp 3. Így, és akkor gyorsan átmegyünk. Megcsináltam, blablabla. Mi ez? El kell pusztítani. Jó van. Meghalsz, kocka. Uááá, meghaltál. Hát tudom, nem esnék be. Hova menjünk tovább? Dík sárga, dík kékeső, dík piros tojás. Ez a kedvenc mondásom. Dík piros tojás. Loading már megint. Jaj. The experiment is nearing its conclusion. The enrichment center is required to remind you that you will be baked, and then there will be cake. Wee man. Onnan jöttem, oda megyünk. Dik ez mi? Piros tojás. Mi ez? Úristen, oda nem esünk le. Jó van, nem érdekel. Hoppá! Igen. Most oda. Most hova? Ott a következő. Ott is van egy. Ui. Nincs kocka. Jó, akkor. Hoppá. Jó, ez van melyik. Ez jó nehéz volt. Tehát itt kimegyünk gyorsan. És ott mindig van egyetlen egy darab ilyen izénk van. És ugye ezeket a túlleteket itt le kell beállni ezzel a... Itt kilőtted, és akkor arra cél... Puk, ennyi volt. És kilőtte. És oda megy a következő. Mondd úgy. És akkor van még. Puff, azt is kilövöm. És viszontlátásra. Ennyi. És akkor most az a feladatunk, hogy oda lövi, akkor oda. Ja nem, hú,
várjátok, az nagyon nehéz lesz. És leestem. Fenében. Jó, a lényeg, hogy tudom, hogy kell megoldani. Tehát nem egyszer játszottam. Most oda lövök ki megint. Jó, akkor gyorsan. Így. Ez az, menj bele! Ez az. Na, ennyi. Meg is csináltam másodjára. Úgy oda nem tudunk átrakni portált, mert fémből van is leveli róla a portált, viszont van ilyen, mindjárt mondom nektek micsodám. Várjál, hogy is volt? Itt lehet majd leúrni, aha. Tehát akkor itt átmegyünk erre a portálra, azzal a gombbal ezt nyitjuk, azt a fedélyt nyitjuk fel, ugye felnyitjuk. Mindjárt megmutatom, tehát akkor felnyitom, úgy, itt van egy ilyen, és akkor egyiket oda rakom, másikat meg ide, így. És akkor le kell vinni ezt nem is tudom hova kell vinni ezt a kockát. Ja, tudom, oda kell visszavinni. Majd de boldog vagyok neki. Akkor majd még egyszer vissza kell jöjjek ide. De jó, de boldog vagyok. Na mindegy. Akkor ide leteszem azt a hülye kockát, így. Oda, úgy. Ne oda. Úgy. Hopp. Lenyom. És gyorsan visszük. Na. Azért. Akkor ezt lerakjuk oda. És oda megyünk. Mi? Ja, igen, itt. Ne! Vissza. Oda, úgy. És mehetünk is tovább. Ezt a részét nagyon szerettem különben. Ennek a Chambernek ez a utolsó, azt hiszem. Igen, így. Ez nagyon tetszik. Így, akkor ott a kék. Most a sárgán jöttünk ki. Ja, most a kéken jöttünk ki. Így, és itt is vagyunk, látjátok? Nagyon jó. For more information, please attend an Enrichment Center Electrical Safety Seminar. Bla, menjünk tovább. Kék, sárga, sárga volt. Fázis. Kék, sárga, úgy. Loading screen, bla. Most akkor ez az utolsó test chamber. Welcome to the final test. When you are done, you will drop the device in the Equipment Recovery Annex. Enrichment Center regulations require both hands to be empty before any cake. Tehát oda rakok egyszer. Az már le van tisztázva, oké. De hogy utána hova? Ezt nem tudom, ne kérdezzétek. Nem, ez ide, így. Aha, nem oda. Ja, várjátok, tudom. Tehát akkor... oda. Tehát meg kell várni, hogy kijön. Mikor egy lőújat megvárom, hogy kijön. Ott felmegy. Jó, mindegy. Akkor ezt a test chambert majd a következő videóban mutatom meg. Én Zada voltam. Sziasztok!